A KKK 994 500 T-típus jelzésű AEG beépíthető kávéfőző egy 60-as külméretű szekrényelembe helyezhető el, a készülék magassága pedig 45 cm. Egyetlen egy forgókapcsoló látható a kijelző alatt, ennek segítségével tudunk minden beállítást elvégezni. Ki tudjuk választani, amit pirosan aláhúz mindig az a mérvadó, és a gomb megnyomásával annak a menüpontjába tudunk belépni. Ki tudjuk választani, hogy milyen fajta kávét szeretnénk fogyasztani. Ezek között megtalálható a ristretto, espresso, espresso lungo, a hosszú kávé, amerikai kávé. A speciális menüpont alatt megtalálható a forró tej, forró víz, csak a gőzfunkció, illetve az ilyen amerikai típusú kávé, és ugye a tejjel kombinált kávék, mint például az espresso macchiato, macchiato, cappuccino, cappuccino plus, latte macchiato, flat white, illetve a café latte. Bármelyik kávéfajtát, ha kiválasztjuk, azt legközelebb már a kijelzőn mindig az utolsó lefőzött kávé típust fogja nekünk megjeleníteni. Az alatta lévő menüponton belül ki tudjuk választani azt, hogy őrölt kávéból szeretnénk, vagy pedig a szemes kávénál, hogy milyen erősségűre, illetve milyen finomságúra őrölje a készüléknek a saját őrlőegysége. Ki tudjuk választani azt, hogy milyen méretű pohárba szeretnénk a kávét, ugye 100 ml, 120 ml, 150 vagy 180, ez természetesen kávétípusonként majd mindig más lehetőséget fog nyújtani, tehát például, ha csak egy sima presszó kávét választunk ki, akkor ott már ugye 40 ml lesz a legkisebb, sőt 30 ml lesz a legkisebb, 40, 50, illetve 120 ml az extra hosszú kávé esetében. Bal oldalon ki tudjuk választani azt, hogy egy csésze vagy két csészét szeretnénk készíteni az adott kávétípusból, illetve az opcióknál pedig be tudjuk állítani a kávé hőmérsékletét, el tudunk menteni a kedvencek közé megfelelő beállításokkal, tehát akár a kávéhőmérséklet, a őrlés finomsága, a csésze mérete, a kávé típusa alapján, és akkor az legközelebb már egy mozdulattal itt kiválasztható. Jó, illetve még van a készüléknek egy menüje, ahol magát a kávégépnek a tisztítását tudjuk elvégezni, tehát ugye ez automatikusan átmossa ebbe az esetbe a rendszert, illetve van egy alapbeállítás, ahol ugye a pontos időt be tudjuk állítani azt is, hogy mikor induljon, mikor kapcsoljon be automatikusan a kávéfőző, ez mondjuk, ha az ember ébredésre már azt szeretné, hogy felfűtse magát, akkor hozzá tudjuk időzíteni, illetve hogy mikor kapcsoljon ki, tehát miután elkészítettük a kávét, hány percig legyen még üzemkész állapotba, ugye gyerekzár van rajta, energiatakarékos üzemmód, csészemelegítési lehetőség, illetve a világítás. Be tudjuk állítani a vízkeménységet lakóhelyünknek megfelelően a sima beállításokon belül, ott pedig ugye a kijelzőre vonatkozó paramétereket érjük el, a kijelző fényereje, hangot, hogy bocsásson ki a menüpontok kiválasztásakor, vagy ne, a hangnak az erejét, tehát az ilyen egyéb kijelzőre vonatkozó beállítások érhetők el. Ugye a készülék beépítése sínrendszeren keresztül történik, tehát ugye magát a sínrendszert kell rögzíteni a bútorba, és ez bármikor ugye a bútorból ki tudjuk húzni ezen sínrendszeren keresztül, szükség is van rá, hiszen a kávé adagolás az a készülék felső részén keresztül történik. Van egyszer egy kisebb tartályrész, ide tudjuk a őrölt kávét behelyezni. Ha pedig szemes kávéval szeretnénk a kávénkat készíteni, fogyasztani, akkor azt ebbe a részbe tudjuk gyakorlatilag feltölteni nagyobb mennyiséggel, még itt manuálisan az őrlőegység beállítása az elérhető, tehát ott is, hogy milyen finomságúra őrölje a kávét, azt manuálisan is majd be kell állítsuk rajta. A készüléknek a víztartálya ugye itt a homloklap mögött található, ez gyakorlatilag kivehető tartály, nagyon könnyen, egyszerűen tudjuk nem csak feltölteni, hanem adott esetben tisztítani és kitakarítani, ha szükséges. Illetve ki tudjuk gyakorlatilag venni ezt az egész tartályrészt,
ebbe a kivehető kis tartályba fogja a kávépogácsákat, tehát ugye az elhasznált kávépogácsákat összegyűjteni, és hát természetesen a esetlegesen lecsöpögő víz az ezen tartályrész alá gyűlik össze, ezt is könnyen ki tudjuk üríteni adott esetben. És itt található a kávéfőző egység is, amit ugye ki tudunk venni két gomb megnyomásával, és nagyon könnyen le tudjuk ezt is takarítani. Fontos, hogy ezt mindig alapállapotba tudja csak az ember kivenni, tehát egyébként nem fogja engedni, hiába nyomjuk meg a két piros gombot, megszorul. Fontos, hogy ha nincsen benne ez a kávéfőző egység, akkor véletlenül se kapcsoljuk be a kávéfőző funkciót. A készülékhez mellékelik ugye a forró víz, illetve a gőző előállítására alkalmas kis egységet, amit ennek a fedélnek a levételével, illetve annak a helyére történő felhelyezésével tudunk a készülékhez csatlakoztatni, és akkor ezen szelepen keresztül fogja a forró vizet vagy a gőzt az aláhelyezett pohárba, csészébe a készülék beadagolni. Ugye van egy tejtartálya is, ugye azoknál a kávé fajtáknál, ahol tejhabot kell például készíteni, azt ennek az egységnek a segítségével tudjuk megtenni, itt be tudjuk állítani, hogy milyen mennyiségű tejhabot készítsen a készülék, és ennek az oldalsó kis szelepnek a segítségével tudjuk ezt magára a már elkészített kávéra ráengedni. AEG beépíthető kávéfőző, exkluzív matt fekete külső borítással, egyetlen egy forgókapcsolós vezérléssel, forró víz, forró tej, illetve gőz előállításával, külön tejtartállyal.